Figyelj, én megértem, hogy vannak szükségleteid. Igen. De magadnak kell kielégítened őket. Magamnak mi? Hogy? Magadhoz kell nyúlnod. Nem nyúlok magamhoz, te magadhoz nyúlsz? Ahogy a legtöbb egészséges ember, igen. Hozzányúlsz a saját malawachodhoz! Nem, ez fúj! Na ne tréfálj. Te tényleg sosem verted ki? Na jó, gyere velem. Hova viszel? Az erőszakközpontba? Ez butaság. Na jó, húzd elő a péniszed és vedd a kezedbe. Ez butaság. Most lassan mozgasd előre és hátra. Oh. Már megmondtam, hogy ez buta... Várjunk. Ez milyen varázslat? Some people wait a lifetime for a moment like this. Some people wait a lifetime for a moment like this. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this. I can't believe it's happening to me. Sikerült! Teljesen kirántottam a húsom, és csak én egyedül, ezzel a kezemmel! Megfogtam a bilbulomat, mintha egy csirkét folytogatnék, és húztam, és rángattam, és szorongattam, és kijött a saját lebenehem. Zoe, megváltoztattad az életem! Adj egy férfinak vagúnát, és egy napig spikszol.